nem fogadunk szót, nem bántunk vele. Aki másképpen cselekszik, arra az árulók sorsa várjon. Magunkra maradtunk, nem jön a segítség. Megvédjük a várat a magunk erejéből. Nem sokáig bírjuk. Tudja ez a sok nyomorú paraszt, hogy mindegy szállig oda veszünk. Elég lesz, Hegedűs! Nem nekünk kell túlélni a törököt, hanem a hazának! Engem ne oktass te! Elég legyen, hé! A töröknek kell az erő. Ebben a várban van most a maradék ország sorsa. Ha Egeren esik, nem állhat meg se Miskolc, se Kassa. Az apróbb várakat a török lerázza, mint a Diót. És akkor nincs többé ellenállás. És Magyarországot beírhatja a történelem a halottak könyvébe. Az egri vár erős, de ott a szolnoki példa, hogy a falak ereje nem a kőben, hanem a védők lelkében van. Ott zsoldosok pénzért harcoltak. Itt mindenki a hazát védik. Ha vér kell, vérrel. Ha élet kell, élettel. De nem mondhassa ránk a jövendő nemzedék, hogy azok a magyarok, akik 1552-ben az egri várat védték, nem érdemelték ki a magyar nevet. Ha valaki többre becsüli a bőrét, mint a nemzet jövendőjét, nyitva még a kapu. Most elmehet. Inkább kevés oroszlán, mint sok nyúl. Ne csak akkor szeresd, amikor, mint jó anyád, lágy bölcsőben ringat, féltve óvédelget, vizeiben fürdet. Épp álomban altam, messze őzi tőled, bánatod, félelmed. Ne csak akkor szeresd, mikor téged ünnepel, bátorító szép mosolyát reád ragyogtatta. Mársod köpenyegé, alád teríti, bőségét, kincseit mind-mind eléd rakja. Akkor is szeresd, a sorsod rosszra fordul, mikor befújóval, mikor vesszővel vág, mikor könnyebb volna idegenbe menni, akkor kell szeretned legjobban a hazád. Amikor a hűség legfájóbban fájhat, amikor a szükség legjobban megaláz, akkor legyél férfi, akkor mutass példát, hogyan kell szeretned a szülőhazád. Esküszöm, hogy a haza érdekében a várat minden erőmmel megvédem. Élve el nem hagyom, pogánynak nem adom, a magyarok Isten engem úgy segéljen. Erő és horvé meg nem félemli, meg nem tántorít se pénz, se ígéret. A vár feladására való hajlandóságot sújtsa erős, jogos, halálos ítélet. Veletek maradok minden rosszban. Nem kérek olyat, amit magam letennék. Ha nem így cselekszem, vessen ki a föld, és ne érdemeljem ki az Úr örök kegyelmét. Esküszöm, hogy véremet és életemet a vár védelmében meg nem kímélem. Magamat élve én meg nem adom. A magyarok Isten engem úgy segélyen.